Na jó. Oké, mert tényleg félek. És? Legalább kezdem, figyelj. De úgyse létezik. Na jó, figyelj. Úgyse. Na jó. Karcsi, Karcsi. Meg akarsz minket ölni? Anyád. Most már tényleg félek. Én is. De mi az, hogy leesnek a tárgya? De miért dolog ennek mindig neki? A meleg. Figyelj. Kérdezzünk tele valami szépet. Charlie, Charlie, mi szeretünk téged, te is szeretsz minket? Várjál. És én most jövök, figyelj. Charlie, Charlie. Hogyha te akármi lehetnél, lennél csillámfoszláma? Pedig jó. Ugye? Itt rohangálsz. És olyan szép zene lenne, pedig ilyen. Charlie, Charlie, ha lehetnél, akkor lennél a házi állatom? Na. Hát ez jó mondtam. Ne. Ha leesel, vagy meghalunk, vagy nem tudom, mi történik, csak ne estel. Jó, ne estel. Érsz. Oké. Várjál. Nos, sziasztok!